Sziasztok! Üdv nektek újra a csatornán! A múlt héten nem fejeztem be a terveimet, az összeset, úgyhogy folytatom a főzős, előre főzős és fagyasztós videómat. Szerettétek is, úgyhogy remélem, hogy ez is bejön nektek. 5 receptet terveztem, aztán meglátom, hogy mennyit tudok ebből megvalósítani. A mai nap az még egy olyan nap, amikor csak 3 felé kell rohangálni, és nem 1000 felé, úgyhogy ki kell használnom az időt, és folytatnom kell a főzést. Az első, amit oda teszek főni, az a sajtos sült makaróni. Igyekszek a tisztább dolgokkal kezdeni, hogy egy kicsit könnyítsek a dolgok menetén. Nálunk nagy kedvenc ez az amerikai sült sajtos makaróni, és nagyon jól bírja a fagyasztást is. Amíg a makaróni tésztán fő, addig elkészítem a bechamel szószt. Amikor én kicsi voltam, minden makaróni volt, és talán még mai napig is az. Bármi, ami tészta, az makaróni, de az ilyen lyukascsövű tészták kifejezetten jók erre a kisütésre, beszívják a szószt, és finom lesz, kidagad ebben a bechameles szószban, úgyhogy ez szó szerint sült makaróni. Én szoktam beletenni egy negyed hagymát és egy babérlevelet, mert szerintem nagyon finom lesz tőle. Azt hiszem, egy szakácsműsorban láttam, és mindig fekete borsot használok hozzá. Nem tartok itthon fehéret külön emiatt. Közben a tésztám is elkészült. Most egyelőre ennyi sajtot teszek bele, aztán majd még a tetejére is fog jönni. Mindig szoktam bele egy pici szerecsendiót is tenni, szerintem nagyon jól talál vele. Ezen a ponton kihaláztam a hagymát és a babérlevelet. És mivel van egy néhány szomorú megmaradt spenótlevelem, ezt bele fogom kavarni. Kicsit széttépem. Még találtam egy hagymát. Gyere ki! Jöhet még rá egy pici szerecsendió és bors is. Megpróbálom egyenlően elosztani. Jöhet a tetejére még sajt. Tudom, sokan szokták ilyen barbecue ízesítésű oldalassal. Nálunk ez tipikusan egy ilyen húsmentes vacsora szokott lenni.
salátával. A következő a listámon az a csirkés pitének a pogácsája. Hogyha nem ettetek még soha, ez egy ilyen csirkés ragú, és a tetején sós pogácsák együtt sül meg a sütőben. Én itt találkoztam vele először, és leveles tésztával fogyasztottuk, nagyon finom volt. És azóta néha-néha szoktam én is. Na persze nem olyan gyakran, mint pörköltet, de azért ez is szokott lenni nálunk. Nagyon jól bírja a fagyasztást. A múlt héten mutattam nektek az Arabella malmot, azóta non-stop használom. Nagyon szeretem, hogy pillanatok alatt friss, teljes kiőrlésű lisztet tudok használni. A nagyszüleink gyakran mesélték, hogy régen nem lehetett kapni csak barna kenyeret, fekete kenyeret, és nagyon ritkán ettek fehér kenyeret. Én nem csak azért szeretek teljes kiőrlésű lisztet fogyasztani, mert tele van rosttal, sok benne a rost, hanem azért is, mert a frissen őrölt lisztnek a vitaminjai még nem oxidálódtak, állítólag 3 nap alatt ez az oxidáció már végbe megy, és nagyon sok tápanyag elveszlik a lisztből. Ha gondolkoztok házi malom vásárlásán, akkor van egy 5000 forintos kedvezményem hozzájuk. Beteszem majd a linket a leírásban, megtaláljátok. Kovászból nincsen éppen annyi, mint amennyi kellene. Kicsivel több tejet fogok adni hozzá, és még egy kanálnyi lisztet is. A lényege az ilyen pitett tésztának az, hogy maradjon jó hideg benne a vaj, és keveset legyen melegítve a kezünk, keveset dolgozza. Ezt éppen csak össze kell pulszálni, és már kész is van. Éppen megliszteztem, beleteszem a tálamba, lefedem, és hűtőztetni fogom holnapig. Ha este gyúrtam volna be, akkor is lehetne. Így most egy kicsit előrébb vagyok, de a hűtőben szépen fog fermentálódni, majd holnap kivágom. A következő receptet az egyszerűsége miatt szeretem nagyon, csak össze kell kavarni 4 féle szószt, hozzávalót és beledobni a csirke húst. Én ezúttal combokat használok. 4 evőkanál méz. Egy evőkanál szemes mustár, két evőkanál szójaszósz, vagy ha nincs szójaszószotok, akkor a
Worcestershire szósz is jó. 1. És 4 evőkanál ketchup. Ha van otthon házi ketchupotok, az még jobb, vagy mondjuk valamilyen paradicsomos szósz. Ezt csak össze kell kavarni, és beleforgatni a csirkét, hogyha van olyan jénai tálatok, amit nem sajnáltok lefagyasztani, akkor abban is lehet, már abban is csináltam, de én most nem akarom nélkülözni az efféle edényeimet, úgyhogy ebben kavarom meg. Zacskóban is lehetne, de most vettem több ilyet, és ezzel majd betolom a sütőbe, és süthetem is ebben az alufólia tepsiben. Összedolgoztam a szószt, és bele fogom tenni a csirkecombokat, és majd egy kicsit a szószba beleforgatom. Nagyon szépen megkaramellizálódik, nagyon-nagyon szeretik nálunk a gyerekek. 220 fokon fog sülni fél órát, és felénél meg fogom forgatni. És aztán, ha lejárt a fél óra, kiveszem, teszek hozzá friss paradicsomot fel kockázva, vagy ha ilyen kis mini cseresznye paradicsomok, akkor azt csak félbevágva hozzáadok egy párat is, még egy 5 percet sütöm abban is. Ezt nem is kell sózni, borsozni, csak lefóliázom és mehet a fagyasztóba. A következő, amit szeretnék, az a hal curry. Ehhez mindig vágok egy hagymát. Ezt tipikusan nem szoktam fagyasztani, de miért ne lehetne? Minden, amit a szupermarketben látunk lefagyasztva, mi is lefagyaszthatjuk otthon. Ezt én most csak itt a késes robotomban fogom felvágni. Zellerszárat is, és jön bele gyömbér, kicsit a héját lekapirgálom, és amúgy ezt reszelni szoktam, mert a fagyasztóban tartom. Kezdem azzal, hogy a hagymát egy kevés olajon, zellerszárat megfonyasztom. Aztán jöhet hozzá a gyömbér. Egy kevés csípőst is szoktam reszelni, mindig tartok a fagyasztóban, és éppen csak egy keveset, amennyit a gyerekek is megtűrnek. Jön hozzá 2 kanál kurkuma, kis kanál. És 2 kis kanál római kömény. Miután hozzáadtam a fűszereket, egy kicsit még forrósítom, kifőzöm belőle a nyerségét, és ezen a ponton szoktam hozzáadni a kókusztejet és a halat is, vagy bármilyen más zöldséget. Én még tipikusan karfiolt szoktam beledobni. Egy konzerv kókusztej, hal és karfiol. Mivel ez most a fagyasztóba megy, én itt ezzel leállok, és be fogom tenni egy zacskóba a hallal, és amikor akarjuk majd fogyasztani, hozzáadom a konzerv kókusztejet. A legvégén szoktam még egy kevés mézet és egy kevés citrom levet hozzáadni, hogy az egészet így élénkítse és összehozza az ízeket.
És persze a karikból nem hiányozhat a koriander, vagy ha szeretnétek petrezselyem zöldet. Én most ezt nem adok hozzá, én itt leállok, és be fogom ezt zacskózni a hallal együtt, és majd akkor hozzáadom a karfiol. Végül is ezt nevezhetnénk ilyen curry pasztának is, amit valószínű lehet kapni a boltokban így készen, de az otthoninak nincs párja. Ezt ide kiveszem, mert szeretném, ha meghűlne, és ez a kacsasütőn fog kelleni egyébre is. Kimostam a kacsasütőmet, és jöhet bele a chili con carne, a csilisbab. Ehhez is a zöldségeket a késes robotban fogom ledarálni, legalábbis a hagymát, fokhagymát, zellerszárat, és lehet, hogy a répát azt csak hagyom karikában. Mi sokáig csak rizssel fogyasztottuk a csilisbabot, de egy ideje rákaptunk a héjában sült krumplira. Megsütöm a sütőben a krumplikat, kicsit bevágok, ilyen keresztet vágok a krumpliba és sok-sok sajttal a tetején. Ma ezt szeretném vacsorára, úgyhogy megmutatom majd, reményeim szerint. És ezek azok a receptek, amiben nagyon sok zöldséget és hüvelyest is lehet belecsempészni. Paprikát kifelejtettem a zöldségek közül. Én ebből sosem szoktam egy evésre főzni, mindig 2 alkalomra, és a második adag megy a fagyasztóba. Lehet a táskádban van, nem? Jaj, az lehet, az enyémben van. Ha egy kicsit megbarnult a hús, akkor jöhet a zöldségkombó. Hagyma, zellerszár, fokhagyma, paprika. És ezt fogom fűszerezni. Jöhet a répa is bele, egy kicsit fonnyadjon. Egy szakácstól hallottam ajánlásként, hogyha paradicsom konzervet veszünk, érdemesebb az egészben lévő paradicsomot venni, mert az első osztályú paradicsomokat kell beletenniük, míg ha az összetört, összekockázott paradicsom konzervet vesszük, míg ha az összetört, összekockázott paradicsomot vesszük, oda a másod-harmadosztályú paradicsomokat teszik. Viszont ennek az a hátránya, hogy le kell pürésíteni, vagy én legalábbis szeretem. Mivel dupláztam az adagot, a fűszereket is duplázom. Nekem ez a chili por, ez eléggé csípős, a csípősebbik fajta, úgyhogy ezt nem fogom duplázni, de a többit igen. Ebből egy fél kis kanálnyit teszek. Aztán ide is római köményt, 2 pupujás, púpos, mifelénk pupujás kanállal. Írtátok többen, hogy érdekes hallani az erdélyi nyelvjárást, különösen a szilárdságit. Úgyhogy ezeket nem vágom ki a videóból, benne hagyom. Fahéj, római kömény és csillipor, aztán visszateszem a húst. Egy picit átforgatom. Jöhet bele a 2 paradicsomkonzerv. És volt eltéve fagyasztóba fekete passzúlyom, ahogy mi mondjuk, bab, a standard nyelvjárásban, de mi sose nevezzük babnak. Úgyhogy ha nem haragszotok, akkor jövök, Sámuel!
akkor passzújnak fogom ezután is mondani. Beleöntöm lével együtt. Jövök, egy pillanat. Még egy valamit beleteszek a receptbe is, jövök. Bele még 2 evőkanál balzsamecet. Dupláztam az adagot, ezért 4-et teszek hozzá. Sóbors, és lehet babérlevelet is tenni, én szerintem azt is fogok. Ezt körülbelül 1 órát fogom lassú tűzön hagyni rotyogni. Még mielőtt összehúsoznám a lapítót, azelőtt a zöldségeket fel fogom vágni a csirkéspitéhez. Hát ez annyiban különbözni fog a nevétől, hogy ez nem csirkéspite lesz, hanem fácánhúsból készült pite, de a menete ugyanaz lesz. Tettem bele karórépát, hagymát, teszek bele fokhagymát. Aztán jöhet a hús, mert már eléggé forrónak érzik a serpenyőm. Akár főtt csirkehús maradékból is lehet készíteni, de akkor nem kell éppen olyan sokáig főzni, sütni a pitét majd. Teszek alá egy kevés kis csontlét, egy picit puhítom a zöldséget, aztán mindjárt majd még öntök többet is. Hoztam be kakukkfüvet. Puhult egy kicsit a zöldségem, ebből visszateszek egy keveset. Hozzáadom a lisztet. Amikor nincs itthon csontlé főzve, akkor szoktam vizet is hozzáadni, mert ez itt egészen finom ízes a csirkehústól amúgy is. De most volt megfőzve, van megfőzve csontlém, és azt fogok hozzáadni. Hozzáadom a csontlémet. Kóstoljuk meg. Ezen a ponton többféle dolgot is lehet beletenni, van, aki tejszínt szeret beletenni, van, aki csak Worcestershire szószt, van, aki tejfölt, tejfölt azt lehet nem igazán szoktak, de én ilyen crème fraîche teszek most bele, ez egy ilyen kifőzött tejszín. Nem savanykás, de azért vastagabb, mint a tejszín. Teszek bele egy kevés citromlevet, hogy fele élénkítse az ízeket, kicsit összehozza. Ha ez lenne most a vacsi, akkor ezen a ponton most rátenném a pogácsákat. De mivel lefagyasztom, beleteszem egy olyan fólia tepsibe, amiben a többi dolgot is tettem. 2-ben megpróbálom elosztani. És holnap ráhelyezem majd a pogácsákat. Kakukkfüveket benne fogom hagyni, és majd tálalás előtt közvetlen kiszedem. Addig is ízesíti.
A zacskomba beleteszem a karipasztát, és ebbe fogom dobni a halat is. Elővettem a kókusztejet is, ha valakinek talán új lenne. Ezt csak akkor fogom majd felbontani, és hozzáöntöm. Ez nagyon jó vacsi lesz majd a lassú főzőbe, alacsony fokon 2 órát fogom főzni, vagy egy sima lábosban is, kacsa sütőben, akkor hogy olyan 10 percet körülbelül egyszerre fő meg a hal és a karfiol. Ennek is örülök. Ilyenkor, amikor már szinte megfőtt a csilisbabom, olyankor szoktam bele tenni néhány cikk csokit, ehhez a mennyiséghez most 5-öt fogok adni, és adnék hozzá még édes kukoricát, édes málét, ahogy mi mondjuk, de sajnos a fiaim azt elvitték halászni, úgyhogy most derült ki, hogy abból nincs itthon. Amúgy nagyon szépen mutat ebben a fekete szószban, a fekete passzújjal, babbal, ez a sárga kukorica. Na, de majd veszek és adok hozzá, amikor esszük legközelebb. Jön bele ez a csoki, és egy 5 percet még fogom hagyni rotyogni. Ide kipakoltam mindent, amit a héten sikerült előre legyártani. 2 ebből már megettünk, a chiliből egy adagot, és a pulykás pitéből is. Ezeket a tegnap előtt fogyasztottuk, és így 7 étel maradt, ami bekerül majd a fagyasztóba. 2 adag chili, van egy halas, a halkari, a mézes csirkét azt már le is fagyasztottam, és a sült sajtos makarónit is már lefagyasztottam. Ez, ha kiolvad, nem is érzik rajta, nagyon finom, ahogy ki van sütve a sütőben, úgyhogy aki esetleg szkeptikus lenne, ajánlom, próbálja ki, mert ez újra van melegítve, újra van sütve az egész, nagyon finom. És itt a pulykáspite. A pulykáspiténél úgy döntöttem, hogy most nem teszem rá a pogácsákat, mert egy kicsit még pogácsa nélkül is be fogom tenni, nem egészen, nem teljesen főtt meg a répa, a murok, ahogy mi mondjuk, és egy kicsit a húsi is még puhulhat, úgyhogy ezt így pogácsák nélkül fogom megcsinálni, és van egy másik fajta pogácsa receptem, ugyancsak kovászos, de az nem ilyen hosszan fermentálódott, hanem azonnal fel lehet használni. Egy olyat lehet erre készíteni, ha bár a tegnapi is nagyon-nagyon finom volt, és akkor itt a 2 chili. Remélem tetszett nektek ez a mai videó, és sikerült egy kicsit inspiráljalak titeket arra, hogy feltöltsétek a fagyasztóládáitokat. Hogyha ilyen rohangálós, pörgős időszak előtt álltok, akkor legyen mit elővenni a fagyasztóból. Én köszönöm, hogy velem voltatok, mint mindig szívesen olvasom a
kommentjeiteket, tippjeiteket, még hogyha nem is tudok mindegyikre válaszolni. Látom és olvasom, kívánom, hogy legyen nagyon szép napotok, minden jót nektek, sziasztok!